Mi vagyunk a Klub 89. Csak azért hívtunk fel téged, mert meg szeretnénk hívni az ismerkedős estünkre, amit ezen a héten szerdán tartunk 8 órától. mi nagyon várunk téged. És reméljük, te is szívesen megismernél minket. Azaz minden egyes színfoltját a sokszínű közösségünknek. Ha úgy gondolod, hogy szót érteni egy rakat alteremberrel. Anya, bocsi, most nem érek rá. Szót értenél egy rakat cringe emberrel. Bármikor szívesen innál egy jó pálinkát. Ha te tudsz a legügyesebben sushit tekerni. Ha szívesen jönnél velünk koncertekre tombolni. Ha szívesen csinálnál valami indokolatlan hülyeséget. Ha fejből el tudod szavarni a bogoszkit. Ha fejből el tudod szavarni a lecsót. Szívesen lejönnél velünk focizni. vagy esetleg csatlakoznál hozzánk egy jó kis sütögetésre. Szívesen lejönnél kosarazni velünk. Ha nyitott vagy egy filmezésre. Csatlakoznál egy random utazáshoz Svájcba. Lenne kedved kreatívkodni velünk. Eljönnél túrázni a hétvégén. Ha szívesen lejönnél rögdöllászni velünk. Vagy ha te tudsz a legjobban szléjelni. Akkor szerdán a Klub 89 ismerkedős estjén a helyed. Mi? Ott leszünk. És már nagyon várjuk, hogy megismerjünk. Szerdán 8, tornaterem. Ha ilyen szexis picsákkal lógnál.